Szervusz! Üdvözöllek téged a weboldalunkon, Fixa György vagyok. Már régóta úgymond az egészség útját járjuk, és ma azt gondoltuk, hogy megméretjük magunkat. Egy jó nagy hegyi túra a kellős közepébe csöppentünk. Itt van egy tisztás, magunkhoz veszünk egy kis muníciót. Sziasztok! Üdvözöllek szeretettel, kedves ismerősöm! Hát egy jó kis hegyi túra alkalmával most találtunk egy nagyon jó kis telephelyet, ahol pótoljuk az energiát, amit már most a lábunkba tettünk, egy jó pár kilométerben van. Hát egy kis muníciót magamhoz veszek, úgy gondoltam. Hát itt van ez a pohár, majd meglátjátok. Ezt én már régebb óta fogyasztom, és fantasztikus jó. Annyira feltölt, energiát ad, és támogatja az egészségemet. Látjátok, ez egy pohár koktél. Nem tudom, hogy valakinek ismerős-e. Nagyon egyszerű a elkészítése. Kell hozzá egy száraz pohár. Beletesszük. Hú, ez a koktél, gyerekek. Csak ebbe körülbelül 1,5 kiló zöldség-gyümölcs hatóanyaga van, ami nagyon-nagyon sok muníciót ad. Ez pedig egy Generation, úgymond 50 pluszos. És mivel én már jóval túl vagyok az 50 pluszon, tehát plusz 50, benne vagyok csak megsúgom 8. X-be, akkor nekem már ez is kell, mert a szerveimet megtámogatja, úgyhogy még egy jó pár 10 évet én még szeretnék eltölteni itt. Most összekeverem, hát körülbelül én egy ilyen 2 deci vízben szoktam elkeverni, nagyon finom az íze, és ha ezt megiszom, mert ugye vár ránk a következő túra, mert haza is kell menni, vissza is kell menni. A kocsink az valahol 10 kilométerrel Füreden van lerakva, Mátrafüreden, tehát odáig el kell mennünk még, de könnyedén fogom vinni a kilométereket, biztos vagyok benne. Ennyi az elkészítése, nézzétek meg, tehát van egy póver, és ha valaki már régebb óta fiatal, mint én, akkor van egy Generation, ami az 50 pluszos, és ha én semmi más nem ennék ma, ez bőven elég lenne, és van energiám, nyakamba tudom szedni a lábam, egészségetekre, kóstoljátok meg, és ha felkeltettem esetleg az érdeklődésedet, és szeretnél megtudni valamit róla, keressél, nézd meg a lenti videót.